Vasárnap újra Janka nénitől és Vágásiéktól volt hangos gazdagrét, no persze nem úgy, mint 30 éve, amikor elindult a legendás sorozat a szomszédok, ugyanis most a rajongók és egykori szereplők azért gyűltek össze, hogy együtt idézzék fel a legismertebb jeleneteket. Tőlünk sem áll távol a közösségi média, és a közösségi médián pontosan látjuk, hogy mennyire sikeresek azok a mémek, illetve azok az etüdőket, apok, amiket a szomszédok szereplőivel reklámoznak, hirdetnek. Úgyhogy pontosan tudjuk, hogy mennyire sikeresek, illetve mennyire sikeres és mennyire komolyan reneszánszat él a szomszédok. Megpróbáltuk úgy kialakítani az egész rendezvény jellegét, hogy a karakterekre, a főbb karakterekre szabjuk azokat. És hát, hogyha itt szétnézünk, akkor látjuk azt, hogy itt van nem csak Károlynak a sátra, jobban a Vágási Ferinek a sátra, Etusnak a sátra, és hát itt van mögöttünk egyébként Lenke néninek is a sátra. Meg kell tudni mondani, hogy hány kiló ennek a kosárnak a súlya, úgyhogy most én is kipróbálom. Janka néni italszlalomozó versenyen az a feladat, hogy minél több vizet öntsenek Janka néninek, és hogy látjátok, sajnos el is ázott. A sorozat ikonikus mondatai az interneten külön életet élnek, és a szereplőknek saját rajongói körük van. Utána jártunk ki az igazi közönség kedvenc a fesztiválozók körében. Taki bácsi. Taki bácsi. Nekem Taki bácsi. Taki bácsi. Becsületes, igaz, igazságra törekvő és jó ember. Mindig kötekedik Lenke nénivel. Nekem azért, mert együtt nagypapámat sem ismerhettem, és valahogy így képzeltem el, hogy ilyen a nagypapám. Kedvencem, mondjuk a Csűrös Karola. Mindig okos. Én szeretnék olyan okos nagymama lenni, mindent, ha jól tud intézni. Ha valaki pedig hirtelen nem tudná felidézni a jellegzetes főcímdalt, az most jól figyeljen, ebben is segítünk. Délután a teleregény színészei elültették a szomszédok fáját, amelyet majd együtt gondoznak, és persze felvágták a nagy 30. születésnapi tortát is. Mindeközben Pásztor Erzsi azt is elárulta, hogy a való életben is olyan a Janka néni, mint ahogyan azt a képernyőn láthattuk. Hát egyáltalán nem olyan, de nagyon sok Janka néni van köztünk. Sőt, azokhoz képest, amilyenek az emberek ma, a Janka egy finom szolidúrja, hogy én nem internetezek. De szokták mondani, hogy igen, hol vagyok. A végig megcsinálták azt, hogy a televízióban én már csak azt láttam, hogy a 13 év összes kortyolását egybevették. A képernyőn pont itt volt a lányom, és aki látta, hogy az anyja ott áll, és egymás után pálinkát, sört, bort, ami jött, azt hittem. Nem csak Károlyt, azaz Vágási Ferit pedig elvittük a róla elnevezett sátorhoz, ahol arról kérdeztük, mennyire van jelen a világhálón, amióta beszállt az internetbe. Nem vagyok nagyon internetes, megmondom őszintén, tehát a munkámból kifolyólag használom. Én az emberi kapcsolatokat jobban szeretem, és azokat jobban ápolom. Azt gondoltam, hogy a 20 éveseknek ez a sorozat már nem nagyon mond semmit, aztán kiderült, hogy nosztalgiázva nézik a sorozatot, tehát kicsit irigykednek arra a féle hangulatra, ami akkor uralkodott, és szerintem vágynak ugyanúgy a közösségre, arra, hogy együtt legyenek, vigyázzanak, figyeljenek egymásra, hisz azért akárhogy is nézzük, ez a számítógépes világ picit elmagányosít bennünket.